Üdvözlet mindenkinek! Csak egy gyors bejelentkezésben szeretném megmutatni, hogy mit jelent az, amikor egy korona vagy híd csavarozható, és nem pedig ragasztással rögzül. Az implantátumokra mi mindig csavarozható koronákat és csavarozható hidakat szoktunk készíteni. Így néz ki egy ilyen híd. Itt most a mintán láthatjuk. Ugye ezen a mintán ott látjuk a beültetett implantátumoknak a laboratóriumi változatait. Itt erről a részről egy úgynevezett műiny rész le van véve, tehát itt gyakorlatilag ezek a beültetett implantátumok az íny szintje alatt vannak. És itt van maga a híd, ez egy háromtagú híd, ami csavarozással rögzül ezekbe az implantátumokba, és itt láthatóak az átmenő csavarok. Tehát tulajdonképpen arról van szó, hogy az implantátumok belsejébe bemennek ezek a felépítmények, amik bele vannak rögzítve a koronákba, és itt láthatunk két csavart. Ott van bent a koronákba elrejtve. Ezek úgynevezett dynamic típusú csavarok. Azt most nem mondom el, hogy az mit jelent, de tulajdonképpen a szájban is pont ugyanígy csináljuk, ahogy itt most. Ezeket az átmenő csavarokat így szépen rögzítjük az implantátumba. És ezáltal azok stabilan vannak, nem pedig ragasztva vannak. Ennek ugye az a nagy előnye, hogy ez a híd, vagy ezek a koronák innen bármikor eltávolíthatóak. Tehát a szájban is ugyanígy ezekkel az átmenő csavarokkal rögzül, ide rákerül egy speciális anyag, meg még egy tömőanyag, először csak egy ideiglenes lezárás, aztán egy hónap múlva egy végleges lezárás, ami pont ugyanolyan színű lesz, mint maga a korona, de bármilyen okból egyébként ezt a hidat innen el kell távolítanunk, akkor egész egyszerűen eltávolítjuk onnan azt a tömőanyagot, meg a másik záróanyagot, beletesszük szépen a csavarhúzót, a csavarhúzóval az átmenő csavart kitekerjük mind a két koronába, ugye jelen esetben egy háromtagú hídról van szó, és amikor kitekertük, akkor szájból is így szépen el tudjuk távolítani. Az egésznek az a lényege, hogy a híd bármikor, bármilyen alakítás esetére a szájból roncsolás nélkül eltávolítható. Köszönöm szépen a figyelmet!